A prostata megnagyobbodás igen gyakori egészségügyi probléma, amely különösen az 50 év feletti férfiakat érinti. Ez az állapot megnehezítheti a normális vizelést, gyakori vizelési ingert okozhat és fájdalmat idézhet elő a medencében, a hasban és a fenék vagy a herezacskó területén. Miért történik ez? Amint ezen a képen látható, a prostata egy kis mirigy, amely közvetlenül a hólyag alatt helyezkedik el, amely a vizeletet tárolja. A vizelet a húdcsövön keresztül áramlik. Amikor a prostata kezd növekedni, duzzadni vagy megnagyobbodni, nyomást gyakorol erre a húdcsőre, amely a hólyaghoz kapcsolódik. Ez a kialakuló extra nyomás problémákat okozhat, mert a vizelet nem tud megfelelően áthaladni a húdcsövön a duzzanat miatt, és a folyadék a hólyagban kezd felhalmozódni. Ez végső soron gyenge hólyagkontrollhoz vezethet, különösen éjszaka, amikor próbálsz aludni. Lehet, hogy azt fogod tapasztalni, hogy nagyon kell vizelned, azonban csak néhány csepp vizelet fog távozni. Előfordulhat szakaszos vizelés is, amelynek során a vizelés többször megáll és újraindul, valamint tapasztalhatsz olyat is, hogy erőltetned kell a vizelet megkezdését. A tanulmányok azt mutatják, hogy a prostata megnagyobbodását leginkább hormonális egyensúlyhiányok okozzák, ahol az anabolikus hormonok, például az ösztrogén, az inzulin vagy a tesztoszteron felhalmozódnak a szervezetben. Sajnos bizonyos ételek stimulálják ezeket a hormonokat, ami a prostata megduzzadásához és megnagyobbodásához vezet, növelve a prostatagyulladás, fertőzések és a prostatarák kockázatát. Tarts most velünk és bemutatunk 6 olyan élelmiszert, amelyek fogyasztását mindenképpen javasoljuk elkerülni, ha szeretnéd megelőzni a prostata megnagyobbodás kialakulását. Tejtermékek. Ha megnagyobbodott a prostatád és vizelési problémákat tapasztalsz, fontos, hogy elkezdj olyan tejtermékeket kerülni, mint például a vaj, sajt, tej, joghurt és tejszín. A tejtermékek tehén vagy kecsketejből készülnek, és olyan természetes növekedési hormonokat tartalmaznak, mint a prolaktin és az IGF-1, amelyek segítik az állatok növekedését. Ezek irritálhatják a már megnagyobbodott prostatát, ami a mirigy duzzadásához és a húdcsőre és a húdhólyagra gyakorolt nyomáshoz vezet. Ha nincs prostata problémád, a tejtermékek nagyon táplálóak és egészségesek lehetnek. Azonban, ha prostata megnagyobbodástól szenvedsz, próbáld meg 1-2 hétig kiiktatni a tejtermékeket az étrendedből, és figyeld meg, hogy javulnak-e a tüneteid. Növényi olajok. A leggyakoribb főzőolajok zöme, feldolgozott és GMO gabonákból, mint például szója, kukorica, gyapotmag, kanola, szőlőmag és rizskorpából készül. Ellentétben a nevükkel ezek az olajok nem zöldségekből származnak. A növényi olajokat gyors élelmiszerekben, készételekben, mirelit húsokban, boltban vásárolt salátaöntetekben, margarinban és kávékrémekben használják. Ezek az olajok gazdagok omega-6 zsírsavakban, amelyek jelentős gyulladást okozhatnak a prostata mirigyben és különösen a májban. A májat kulcs szerepet játszik a hormonjaid egyensúlyában és a felesleges anyagok szűrésében. Amikor a májat túl sok feldolgozott növényi olajjal szembesül, olyan hormonok, mint az ösztrogén és az inzulin elkezdenek felhalmozódni a szervezetben, amelyek növelik a prostata méretét és a hólyag falai elveszítik tónusukat és elgyengülnek. Röviden, kezd el ezeket az olajokat kiiktatni az étrendedből, és főzz otthon egészséges ételeket, extra szűz olívaolajjal, hidegen sajtolt avokádóolajjal vagy organikus nyers kókuszolajjal. Továbbá javasoljuk, hogy fogyasz több omega-3-ban gazdag ételt, mint például olajos halak, lazac, szardínia és legelőn nevelt tojás. Ezek gyulladáscsökkentő hatásúak, és ellensúlyozzák a túl sok növényi olaj fogyasztásának káros hatásait. Valahányszor finomított cukrot, lisztet, gabonát vagy keményítőt fogyasztasz, a szervezeted gyorsan átalakítja őket vércukorrá, azaz glükózzá. Ez gyorsan károsíthatja a sejtjeidet, különösen, ha sok cukrot eszel egyszerre. A komoly problémák elkerülése érdekében a tested inzulint bocsát ki, egy olyan hormont, amely eltávolítja a cukrot a véredből, és a sejtjeidbe juttatja, hogy energiát és üzemanyagot állítson elő belőlük. A gond az, hogy amikor folyamatosan fogyasztod a finomított cukrot és azokat az ételeket, amelyek cukorrá alakulnak,
A hasnyálmirigyed egyre több inzulint bocsát ki. Az inzulin egy növekedési hormon, és a magas mennyisége gyorsan megnövelheti a prostata méretét. Ráadásul a magas vércukorszint még a veséket is megterhelheti, így okozva gyakoribb vizelési ingereket. Mindenképpen javasoljuk, hogy kezd el csökkenteni a cukor és szénhidrát beviteledet a gyümölcslevek, édességek, sütemények, péksütemények, kenyér, üdítők, gabonafélék és lisztalapú ételek terén. Próbálj meg 7 óra után már nem étkezni, és hagyd, hogy a vércukrod stabilizálódjon. Hamarosan észre fogod venni, hogy kevesebbszer kell vizelned, és sokkal jobb éjszakai alvásban lesz részed. 4. Fermentálatlan szója. A szójaolaj rendkívül gyulladáskeltő, ami prostata megnagyobbodást és májkárosodást okoz. Sajnos ugyanez a helyzet az olcsó, megfizethető szójafehérjékkel, amelyek sok élelmiszerben megtalálhatók. A különböző szójaporok gyakran szerepelnek diétás turmixokban, készételekben, vegán húspogácsákban, fehérje szeletekben, babatápszerekben és feldolgozott húsokban. A szójafehérje izolátumok jelentős inzulinszintemelkedést okoznak a szervezetben, ami egy anabolikus hormon, és súlyosbíthatja a prostata megnagyobbodást és a vizelési ingert. A szójapor ráadásul növeli az ösztrogén szintet is, egy másik hormont, ami magas mennyiségben szintén prostata megnagyobbodást okozhat. Ezen kívül a szója GMO és olyan vegyszerek mellett termesztik, mint a rovarölőszerek, gyomírtók és növényvédőszerek, amelyek további hormonális zavarokat okozhatnak. Sőt, a szója gazdag fitinsavban, egy olyan vegyületben, amely blokkolhatja a szervezet képességét arra, hogy ásványi anyagokat, például cinket szívjon fel, amelyek szükségesek a normális prostata működéshez. Ha bármilyen prostata problémád van, úgy javasoljuk, hogy 100%-ban iktasd ki az összes fermentálatlan szója terméket az étrendedből. 5. Alkohol. Az alkohol lényegében egy oldószer, amely károsítja a májsejteket, hormonális változásokat okozva a szervezetben, mint például emelkedett ösztrogén és inzulin szintek. E hormonok túlsúlya prostata megnagyobbodást okozhat, és megemelheti a vérnyomást, ami a vérerek és érfalainak gyengüléséhez vezet. Ha szeretnéd megelőzni a prostata megnagyobbodást, úgy mindenképpen javasoljuk, hogy csökkentsd az alkoholfogyasztást, különösen a sört, amely nagyon ösztrogén hatású. 6. Feldolgozott húsok. A feldolgozott húsok közé tartoznak az olyan ételek, mint a szalámi, hotdog, konzervhúsok, pepperoni és sonka. Sajnos ezek olyan húsok, amelyeket feldolgoztak és különféle vegyi tartósítószerekkel, nitrátokkal, dextrózzal, cukorral, szójafehérjével és növényi olajokkal kevertek. Tanulmányok kimutatták, hogy a feldolgozott húsok növelhetik a rák kockázatát, mivel oxidatív károsodást okoznak a sejtekben, és ragacsos fehérjéket képeznek, amelyek eltömítik az artériákat és vérrögöket okoznak. A máj sérülésével a prostatarák kockázatát is megnövelik, és tovább súlyosbítják a már meglévő prostata problémát. Iktasd ki a feldolgozott és a hagyományos húsokat, és kezdj el helyette helyi farmokról származó magasabb minőségű húsokat fogyasztani. Győződj meg róla, hogy a húsod fűvel táplált és organikus. Ez biztosítja, hogy a haszonállatok nem kaptak hormonokat és káros élelmiszereket. A fűvel táplált hús sokkal gazdagabb tápanyagban, és nem tartalmaz káros vegyi anyagokat. A fűvel táplált marhahús és az organikus belsőségek, mint a máj, tele vannak cinkkel, vassal és fehérjével, amelyek támogatják az egészséges prostatamirigyet, és még a termékenységi szintet is fokozhatják. Mi okozhat prostata megnagyobbodást? Vizsgáljuk most meg kicsit mélyebben a prostata megnagyobbodás leggyakoribb okait, hogy valójában megértsd, mi is történik a folyamat során. Az első és leggyakoribb ok a prostata megnagyobbodásának az, hogy túl sok finomított ételt fogyasztasz, mint például cukor, feldolgozott gabonák és liszt, amelyek kimerítik a cink tartalékodat, és magasabb tesztoszteron, inzulin vagy ösztrogén szintet okoznak. Bizonyos esetekben a túlsúly is kiválthatja a prostata megnagyobbodását, mivel minél több zsírral rendelkezünk, annál magasabbak az ösztrogén vagy inzulin szintünk, amelyek a mirigy növekedését okozhatják. Egy másik probléma, hogy ahogy idősödünk, a gyomorsavaink gyengülnek, ami csökkenti a cink és más, az egészséges prostata működéséhez szükséges tápanyagok felszívódását. Ha májkárosodásod van, akkor is nagyobb az esélyed a hormonális egyensúlytalanságra, mivel a máj segít a felesleges hormonok szűrésében.
Azok a nem organikus élelmiszerek, amelyeket ebben a videóban említettünk, gyakran nyomokban tartalmaznak növényvédő vegyszereket, amelyek mind károsítják a májat, hormonális egyensúlytalanságot és potenciálisan prostata megnagyobbodást okoznak. Hogyan gondoskodj prostatád egészségéről? Kezdj el naponta kis marék tökmagot fogyasztani, mivel ez az egyik leghatásosabb prostatavédő élelmiszer, amit fogyaszthatsz. A tökmagban található cink, fitoszterolok és E-vitamin szinergikusan működnek a hormonok egyensúlyának fenntartásában, így csökkenti a prostata méretét. Ha vizelési problémáid vannak, érdemes lehet 120 mg csalángyökeret szedni naponta 3-szor. Ez a természetes gyógynövény segít csökkenteni a prostata gyulladását, lehetővé téve a normális vizelés visszaállítását, mivel képes a tesztoszteron és az ösztrogén felhalmozódását megakadályozni. Csökkentsd a videóban említett ételek fogyasztását, különösen a tejtermékeket, cukrot, növényi olajokat és feldolgozott húsokat, amelyek hormonális változásokat és gyulladást okoznak a prostatában. Ha dohányzol, kezd el csökkenteni a nikotin fogyasztásodat és tűzz ki célt a leszokásra. A dohányzás károsítja az ereket és elősegíti a prostata megnagyobbodását. A hormonok egyensúlyának fenntartása érdekében kezdj el naponta salátát fogyasztani, amely organikus keresztes virágú zöldségeket tartalmaz, mint például retek, brokkoli, rukola, káposzta, kellkáposzta vagy káposzta. Ezek a zöldségek tartalmazzák a szulforafánt és a diindolilmetánt, amelyek segítenek a májnak kiszűrni a felesleges hormonokat, amelyek a prostata növekedését okozzák. Ezen kívül fogyasz olyan egész ételeket, mint például a paradicsom, organikus fűvel etetett marhahús, kagylók, vadlazac és avokádó, és igyál zöld teát. Kezdj el magas intenzitású intervallum edzéseket végezni. Heti 2-10 perces magas intenzitású intervallum edzés drámaian javíthatja a férfiak tesztoszteron szintjét, segítve az egyéb anabolikus hormonok, például a tesztoszteron, ösztrogén és inzulin csökkentését. A testmozgás ezeken kívül segít gyorsabban eltávolítani a vérben előforduló felesleges cukrot, amely gyulladást okozhat a prostatában. Végül, de nem utolsó sorban vizsgáltasd ki májad egészségét. Ha túlsúlyos vagy, illetve rendszeresen fogyasztasz alkoholt, úgy előfordulhat, hogy zsírmájban vagy érintett. A zsírmájnak több intő tünete is lehet, ezzel kapcsolatban már korábban készítettünk egy videót, ha érdekelnek a részletek, úgy kattints a kijelződön megjelenő ajánlásra. Te odafigyelsz prostatád egészségére? Ha igen, hogyan gondoskodsz róla? Válaszodat írd le kommentbe, és ha hasznosnak találtad a videóban elhangzottakat, úgy kérlek iratkozz fel csatornánkra, tekintsd meg korábbi tartalmainkat és lájkolj minket. Ha pedig szeretnéd támogatni a munkánkat, úgy megteheted a csatornatagságunk segítségével. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk.